Csak srácok, most Kóstolós üdöt hoztuk el nektek. a Sprite-t. Prime-ot fogunk inni. Prime-ot. Ezt a zöldet direkt, hogy megnézzük, hogy tényleg van-e benne ez a rákkeltő anyag. Most Kevint kell megvárni, addig nézzük meg, hogy milyen szagja van. Nagyon is. Finom lájmos. Ja. Gyere, Kevin, öntök neked Prime-ot. És egyszerre kell. Jó, elég ennyi. Na, 3, kezdjed. 2, 1. Kevin, ne idd meg az egészet. Éjjak. Nagyon édes. Finom. Így adta Kevin. Ti? De már az 3-szor ivott bele. Persze. Nagyon finom. Nem éri meg az 1000-et. Hát, azért mondtam, hogy inkább a pirosat vegyed. Miért a piros az hány volt? Ugyanannyi. Ja. 1000. Finom? Tigyad? Mi lesz, ha valami bajunk lesz? De ember hányszor iszik útnak? Ez a végén nagyon édes. Meg se éri az 1000-et. Ezt tudod hányat ér meg? Megér 85-et. Finom. Jó. Nem csak azt kell kivárni. Vizet. Van csak azt kell kivárni, hogy mi bajunk lesz. Hát csak ennyi lett volna, hogy ez a videó tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok fel, és sziasztok!